Te ilyen fixálómániás vagy? Mert hogy leülsz a székre, akkor azt fixálni kell? Igen, fixálni egészség. Kell. Egészség. Fú, én imádom, hogyha így lehet dölöngélni benne. De ha lehet, akkor mikrofonban beszélj. Instabilitást ad az életemben, hogyha nem tudom fixálni a hátulját. Nem tudtam, hogy már ezért veszünk fel minden kontent. Minden kontent. Nincs sok időnk. Szóval úgy volt, hogy igazából szerettem volna ugye élőbe felvenni a Attilával, bár nagyon öhöltette a... Az online-t, és mondtam, hogy... Meg akarta úszni, mi? Olcsó reklám! Ez nem így működik, tehát csak hogyha személyesen befáradt, vagy ha tudja minőséget garantálni, és inkább akkor bejött. Viszont akkor rájöttem, hogy nekem az összes... Szeretett volna felvenni a beépített, notebookjába beépített mikrofonnal, mi? Gondolom. Hát ez nem az a podcast! Ez nem a klímatámadás. Ez nem az. Ja, tehát hogy igazából utána leesett, hogy viszont az én setupom az nem tudom, hogy pontosan hol van. Tehát egy része a hekkis lángos stufnak az ugye ninjánál van. Bizony. Viszont egy részét meg elhoztam, és azt nem tudom, hogy elhagytad. Nem, tudom, hogy hol van, csak ez egy nagyon nagy kupac, hogy hol van. Tehát, hogy Magyarországon belül melegszik. Talán még Budán is. Budán? De hogy az nagyon-nagyon nem mindegy, hogy Észak-Budán vagy Dél-Budán. A felvevő az biztos, hogy Dél-Budán van, viszont gyanús, hogy a mikrofonok meg a fülesek azok nem. És egyszerű volt írni egy kedves ismerősömnek, hogy mi lenne, ha használhatnánk a stúdiót. What if? És nem voltam benne biztos, hogy egyébként a munkahelyünk költözése után a stúdiót felépítették-e, és hoztuk-e magunkkal, de úgy tűnik, hogy igen. Tökre. Ezek a régi asztalok szerintem ki vannak fúrva. Nézd meg, belemennek a ródálványok az asztalba, és hát eltűnnek. Ezek ilyen speckó izék amúgy, asztalok. Tehát ezek ki vannak fúrva. Hát ezek, amik lent is vannak, a monitorálványos asztal. Igen? Persze. Tök jó. Ott is van ilyen rejtett konnektor, meg van ilyen izé. És annyi, hogy nem emelhető, ha jól tudom. Jaj, most látom, nincs kifúrva, bazd meg. Ide megy bele. Igen, itt van egy lyuk. Ott. Jó. Ott jön fel a kábel a monitorokhoz. Mondjuk ez elég cool. Jó. Ja. Szóval lényeg az, hogy kaptunk jogosultságot a stúdióba felvenni, úgyhogy nagyon-nagyon hálásak vagyunk emiatt, mert hogy... A cégnek, aminek nem mondjuk meg a nevét. Így van. Azért ha kaptunk jogosultságot, annak a többes számát azt szerintem érdemes levenni. Az előbb itt kaparáztam az ajtót kínomban, meg már nem tudom, segítségére akartam kiáltani, hogy nyissátok ki, mert a kártyám nem engedett be. Akkor úgy fogalmazok, hogy az itt dolgozók kaptak jogosultságot, tehát én kaptam jogosultságot. Okay. Az urak. Félig meddig. Úgyhogy, tehát hogy így lehetett. De egyébként tök kedves volt a kommunikációs kolléganő, és körbevezetett, hogy hogyan kell, mondta, hogy gondolom ismered, hogy hogyan kell használni, mondom igen, de viszont van egy ilyen laminált how-to. Oh my fucking god. Egyrészt, hogy két nyelven hozzátenni, angolul és magyarul. Oroszul. Hogyan kell bekapcsolni, hogy kell itt hagyni, hogyan kell fogadjon, hogyan kell elindítani a felvételt. Szóval nagyon-nagyon profi szerintem. Nagyon tetszik. De mondjuk ez alapján nem vagyok benne biztos, hogy valaki meg tudja csinálni. Hidd el, az alapján meg lehet, mert én is úgy csináltam. Jó, de csináltál már ilyet. 200 év tapasztalatod van hangvágásra, meg mindennel, meg szétoltottad a Friderikuszt is, úgyhogy ilyen szempontból. A szenga volt, de egyébként én meg úgy voltam vele, hogy olyan rég használtam ezt a fajta felvevőt, hogy nagyon, tehát nézem, hogy is volt, mi volt, tudom, hogy így kérdezem, de mi, hogy is volt. És ugye pedig nekünk is ilyen van, csak a podcast változata, tehát ez nem a Zoom live trackünk van, nekünk a Zoom pod trackünk van, tehát hogy ennyi. Ezt a kávés podcastet, az hogy veszíték föl? Hát azt, ahhoz van egy Zoom kis felvevő, ilyen 4 csatornás felvevő, és azzal. Ja. Ja. De ez nem a miénk, az a... Nem, az a kotyogós. Az a motyogós podcasté. Kotyogósnak van egy sajátja, Bencinek van egy sajátja, amire nem otthon nekik. Vesz fel, meg nekem van egy sajátom, amivel otthon tudnék felvenni, de nem tudom, hol van. Ugye mi volt az első hekkis lángosos felvevő, az a Tascam, azt én eladtam. Ez kicsi volt. Nem volt kicsi, nem volt podcast felvevő. Tehát ugye annak az volt a nagy baja, hogy nem volt több fülhallgató kimenet. Tehát egy volt, és azt el kellett osztani, és az nem volt annyira effektív. Úgyhogy azt megvette végül az utazási podcast emlékszem. Disney Andris. Jó helyre ment. Valami, most a múltkor valaki híresebb beszélgetett az Andris. Mindig híresen. Nagyon-nagyon. Gratulálunk neki. Mi is ilyen ügyesek lennünk. De hát a mi vendégeik is híresek egyébként. Szerencsés a felvevője azért.
erről van szó, átadtuk neki. Átadtuk. Igen. Ugye azt igazából nagyon régóta ő használja, tehát nekem ez volt az úgymond Patreon támogatásom az utazási podcasthez, hogy az én mikrofonjaimat meg a felvevőmet használta. Aztán tettem neki egy ajánlatot, hogy amúgy én azt eladnám most, mert akkoriban kellett a pénz, és egyébként meg nem használtam, és mondta, hogy ő nagyon szívesen lecsapna, ha is megvenné, úgyhogy persze. A tehetséget támogatni kell. Igen, aztán a kellett a pénz után, amire ez a biznisz nyílbe ütődött, addig megoldódott az a problémám, és igazából akkor úgy ültem egy viszonylag látványos összeg fölött, és akkor mit lehet ezzel csinálni, vettem egy másik felvevőt, amit utána egyébként nem használtam. A terv az volt egyébként, hogy olyan felvevő kéne, amivel lehetne rádugott mikrofon nélkül is felvenni, tehát mit én mászkálás közben, konferencián mondjuk így interjúzgatni, akkor még volt a fejemben ilyen nagyon produktív ötlet, hogy mondjuk ilyen ad-hoc interjúkat csinálni egy hacktivity, mondjuk így a Hack és Lángosnak. Tudod, hogy mászkálsz, és akkor beszélsz emberekkel, és kiadni a specialtyként. Csak nincs hozzá izénk, ilyen lavalier, vagy nem kell, mert ez kezdetbe fogod, olyan, hogy sokkoló. Azt én ismerem a sokkolót. Bárhol felismerem, sötétben is, igen. Úgy könyve villog. De ez is úgy néz ki, hogy a két mikrofon egymással szemben van, az kifelé lehet állítani minden irányba, és akkor igazából azzal önmagába tudsz felvenni. Van a nyomod, és akkor beszél. Annyi, hogy kell, ha egy ilyen bőgös pacsba. Az activity. Uh-huh. Ja. De könnyen felismerhetőek leszünk, hogyha egy ilyen szarra szaladgálunk. Nem feltétlen, mert ez lehet úgy is, hogy így elteszed a táskád, vagy a hónod alá, mint hogyha csak valami füzetet tartanál ott, és akkor felveszed, hogy ezen beszélgetsz emberekkel. Teljesen jó. De lavalierem is van, hogyha gondolod, azt is lehet úgy, hogy így ugye... Az a laval, igen, az a felcsíptetős. Valami alá beteszed a kábelt, és a kezednél, és így ráteszed a vállára a kezed, és úgy, hát, és akkor hallom, hogy... mint, hogy egy ilyen FBI-os drogüzletre bemennek. Föl kell szíkszalagozni a mellkasodra. A szőr közé, az mindenképpen. Be vagy rotozva. De csak annyit hall az ügynök. A mellkas szőr, az meg a póló szétkaristolja. Hát igen, de egyébként mondjuk el a hallgatóknak, hogy tudom, 2 éve szerintem, most ülünk először így 3-an egy helyiségben. Hát legalábbis podcast felvétel céljából, igen. Ültünk mi más témában, nem teljesen. Ugye ez jogos, külön-külön ültem veletek egy helyiségben. Hát külön-külön, persze, de egyszer, tudod, a 3 köröcske, így hogyha halmazokról beszélünk, és minden ember egy halmaz, akkor most vagyunk először egy helyen. Ja. Ez egy fantasztikus nap. Újabb mérföldkő. Ez egy újabb mérföldkő. 5 év után újra találkozunk. De érted? Na szóval... Hát igen, 5 év után ugye volt egy ilyen... Várj, tényleg te kicsit beteg vagy, hogy el is húzódok ide, nincs emellé. Kavádó beszélgetős alapító összeülés után azután nem találkoztunk. Figyelj, jó ez így. Azért az vicces, hogy egy nagyon sok időt tettünk, és research-ot tettünk abba, hogy hogyan alakítsunk egy olyan felvételi setupot, ami megbízható, mert egyszerre vesz fel, fasz a mikrofonok, hogy egymás sávjában ne haladszunk bele, majd elvonultunk külön, és utána még nem vettük fel így. A Covid volt, baszki! Hát megváltozott a világ. Megváltozott a világ, tudod, erről van szó. Tudod, mit kéne csinálni? Egy H&L múzeumot, és oda azt a kabátot ki kéne tenni. Ez volt az a kabát, amiben belebeszéltünk. De az a kabát, hogy jól emlékszem, az Béla neked volt a... Nem, ez a te kabátod volt. Ez a te kabátod volt. Fekete ilyen puffy jacket volt. Igen, a sapka is volt néha. Sőt, a te mikrofonod is, akkor még csak ninja van, még nem volt mikrofonunk, mert érted, faszon fog venni egy ilyen hülye podcasthez, ezért hülyeséget. Tehát most, érted, most két adást csinálunk, meghallgatja a nyokám, aztán megyünk, aztán hagyjuk az egészet a francba, mert igazából csak kurva kínos az egész, ugye, hogy van. Ez milyen jó elképzelés volt, hogy egy puffy jacketben, ami ilyen... sercegű anyag, abba beletenni a mikrofont. Te voltál a hangmérnök, én hittem neked, te már csináltál podcastet, nagyon magabiztosan mondtad, nem? Abszolút, teljesen hihető volt. Nekem is fura volt, de úgy volt, mert mondom, a tévében nem biztos így nézett tudja, ki. Mit csinál. Igen, egyébként jött Szenga is ezzel az elképzelésről, mert te érkeztél annak idején, hogy de hát a videóban látom, hogy ki mérföldekről beszélnek bele, és mégis fasz a hangminőség. És igaza is van egyébként, de én már azóta tudom, hogy van közte egy fethet, ami gyakorlatilag 3-szorosára viszi a gaint, ami plusz egy 50-es egyébként, de ezt én nem mondd el Szengának, hogy tehát hogyha vesz hozzá egy fethedet, akkor valószínűleg tényleg fog tudni mondjuk 30 centiről beszélni vele, ami olyan lesz, de mondjuk ahhoz megint csak olyannak kell lenni a háttérnek. Tehát ez akkor az, megint bele fog hallatszani a parkett a nyikorgástól kezdve. Igen, minden. Ez a, úristen, ez a nem fingottam, csak megmozdult a lábam. Tehát ja, ez azaz. Rettenetes. Na mindegy, egyébként figyelj, szóval meg hogy kell hozzá valami, valaki, aki kiszűri ezeket a dolgokat, meg ezért, na.
Nem, én nagyon kíváncsi leszek, ugye beszéltünk azt az előző logbookban, hogy lesz a VR-osoknak ez a 10 éves a The VR, és ugye ők is azért dolgoznak egy kemény technológiákkal, meg mikrofonokkal, meg mindennel. Hát ők csak igazán. Tehát, hogy azért ott is van olyan, hogy távolról beszél, és nem is hallatszik olyankor a Jani meg a Pisti, tehát azért teljesen meglepő, úgyhogy ez így működik. Ja, de ők nekik valami eszemben setupjuk van, tehát az egyszer néztem, hogy milyen mikrofonok, és az ilyen Beyer Dynamics, vagy nem tudom, tehát ilyen... Hát jó, de nagyon sokan, mennyi ideig nyomták már Shure SM7B-vel, tehát az igazából az nagyon sok embert elvisz, szerintem 10 évig. Valahol nyilatkozták egyszer, de lehet, hogy csak tévedek, hogy azért az a mikrofon, mert azt kapták a szponzortól. Hát, ilyen, most ez van, ez volt így nyert az a 500 000 szat. Egyébként, hát ugyebár a Beat az úgy lett népszerű, hogy a Dr. Dre ez minden haverjának odaadott 5 kilónyi headset, mikrofon, mondjad már, fülhallgató, köszönöm, felhallgatót. És ezért hordta az összes NBA kosaras, meg rapper, meg mindenki. A parasztok meg látták, hogy Beats, hogy hívják, kurva jó füles, olyat kell venni. Tehát ez volt az egész marketingjének a gerince, hogy minden haverjának, meg mindenkinek, aki celebritás, de rendes, tehát nem ilyen magyar celebritás, hanem ugye már ilyen amerikai, hanem mindegyiknek Beats-et adott, és akkor ott óriák is látják. Állistás celeb. Állistás celeb, fú, de szép, igen. Igen, a magyarok meg az ástoppos celeb. Ástoppos celeb. Csirkefarhát. De egyébként itt fejleszteni fogják itt a stúdiót, amúgy, mint megtudtam, tehát lesz videókontent lehetőség, itt lesz egy ilyen zöld screen izél háttérben, meg mindent, tehát hogy majd lehet videóhack és lángos. Hát szeretném elmondani a hallgatóknak, hogy azzal indítottunk, hogy bejöttünk, elkezdtem beszélni, és Antén azt mondta, hogy mondom, bazd meg, ez egy stúdió, hát hol a faszol, hát ez gondolom le van izélve, mi az, hangecizve, érted? Nincs le hangecizve, le lesz, majd ezekkel a hangtörlőkkel, amit itt látsz vele szem, ez a sárga, meg itt a Darth Vader mellettünk, aki mutogat. Hát ez nagyon kell. Egyébként én is azt hittem, hogy ez le van hangszigetelve, amikor először kopogtam, így semmi reakció, csak adtam, hogy beszélsz. Nem mondom, másodszor is kopogok, semmi. Na basszus, ez egy stúdió, nem hallják, hogy kopogok. Elkezdtem kapirgálni az ajtót, csapkodni, meg így, hát ha meghalljátok. Ne, hallottuk, elég hangos volt. Ja, jó. És csak azt látjuk, hogy az ajtóla nincsenek a keze, így kapirgál befelé. Hát nem voltak nálam a zárnyító eszközei. Jobb is, mert folyosóban van kamerázva, nem szeretném, hogy kicsesszerek minket innen. Tudod, ez a 60-as kód, a security-sek már megint a zárat basztat. Ja, láttad, hogy a hotelben... Láttad, nagyon jó. Bypassoltam a biztonsági rendszert. Igen, nincsen el a hotelban. Olyan izé volt, olyan, tudjátok, van a hotelekben, hogy be kell rakni a belépőkártyádat egy ilyen slotba, hogy kapjál áramot. Jaj. Most ninja berakta a szép kártyáját. És hát ennyi, az csak egy ilyen fizikai mechanikus kapcsoló. Na jó, de lehetett volna az is, hogy érzékeli, hogy tényleg az a szoba, az a kártyája van benne, és akkor... De miért nem erre gondolnál egyébként? Ilyen, ez volt az feltételezésem. Az ember rögtön a high security-t feltételezi, tehát ez biztos az. Igen. Aztán kiderült, hogy nem. Úgyhogy, ja, szóval nem hang, jó lenne, hogyha hangszigetelnék. Tehát ez én szeretek beszélni, amikor podcastelünk. Már úgy értem, hogy így nem ilyen. Tehát, beszélsz, amikor podcastelünk. Tehát, csak... hogy így hangosan, érted? Én azt értem. Tehát értem az igényedet, és azért nem terjesztem ezt tovább. Mert hogy... Köszönöm. Mert hogy 3 évente egyszer jössz be. Nem igazán lehet bizniszkészt építeni, hogy elvéve egyszer szükség lenne egy hangfogóra, mert jön az orkán. Figyelj, a cég egy kicsit közelebb költözött hozzánk, úgyhogy igazából lehet, hogy ha még egy pár évet várok, akkor lehet, hogy hamarosan az utcában lesz a cég. Úgyhogy akkor, most vagy az én birtokom fog terjedni, vagy a cég fog átköltözni, de igazából már jó az irány, ha azt veszük, úgyhogy igazából nem kizárt, hogy én néha bejöjjek. Az én nem szeretném, hogy ennél lejjebb süllyednénk Budapest. Én se szeretném megérteni. Tőlem is egyre távolodik. Nem, azt néztem. Na, neked mennyire? Nekem ugyanolyan távol van, ugyanis egy kört képzelj el, ahol ami mozog, és én vagyok a sugár. Te vagy ugyanott van a körében. Viszont nem beszélsz a mikrofonban. Mindig a sugár vagy. Nem beszélek bele? Most már igen, de az előbb ilyen távol. Megértél mi? Azt hittem, az otthon vagy mi? Igen, azt hittem, hogy ez nem az otthoni setup, és hogy itt biztos érzékeny a mikrofon. De mindegy, szóval kilométerre légvonalban ugyanannyi a távolság, viszont többet kell mennem, hogy elérjem, mert az útvonal megváltozott. De veszélyesebb is? Mert nekem egyébként biztonságosabb lett. Nem veszélyesebb, körülbelül ugyanolyan veszélyes.
Hát, hogyha ha a leghövidebb úton jönnél, akkor veszélyes. Hát azon igen, azon veszélyesen, tehát akkor ott hát a Hungárián kéne jönnöm, de arra nem vagyok hajlandó, ezért maradtam hát a régi. A Hungária az végig bicikli utas. Nem az úton, hanem az út mellett. Igen, de hogy? Azt te próbáltad? Régen, te 3 évvel ezelőtt, vagy 4 évvel ezelőtt. De ez úgy néz ki, hogy mész egy kb. 2 kilométert az egyik oldalon, igen, majd átmész a másikra, és ahogy mész egyre távolabb a Népligettől, annál durvább utak vannak. És annál gyakrabban kell átmenned a túloldalra. Ez mondjuk igaz, meg utána megszűnik amúgy. Tehát nagyjából a Népstadion, azt a Népstadionnak hívják, annak a magasságába eltűnik. Tehát ott vagy elmész lefelé, és a Városliget felé kerülsz, idézőjelbe, vagy mész fölfele, zugló irányába, és ott mész hátul el. Tehát, hogy egész addig van bicikli, utána már nincs. Nem tudom egyébként, hogy ez egy ilyen magyar sajátosság, valószínűleg nem, de ez annyira jó, hogy így Pesten így a bicikli utak néha csak úgy megszűnnek. Úgy keletkeznek, és megszűnnek. Igen, keletkeznek, és van úgy, hogy egy 10 méteres szakaszon keletkezik egy bicikli út, és egyszer csak megszűnik azon a 10 méteres szakaszon, és nem tudod egyébként, hogy oké, hogyan találnád meg ezt a bicikli utat, tehát hogyan mész erre rá, és hogy mit csinálsz, amikor vége. Tehát, hogy így, tehát mi a megoldás? Na hát, mindegy, úgyhogy... Meg én ezeket nem hívom bicikli útnak, a bicikli ösvény, mint a hegyi ösvény, tehát olyan göngyös és olyan. Én most ugye feljebb váltottam, tehát már nem fixivel közlekedek feljebb, vagy lejjebb nézőpont kérdése, de lényeg az, hogy a ballonosság tekintetében feljebb váltottam, tehát sokkal ballonosabb a mi ez a ballonos? Ja, hogy nagyobb. Hát az, hogy sokkal levegőben. Több levegő van, igen. Nagyobb kerék, több levegő, jobban tompít, viszont látványosan lassabb is. Tehát, hogy ha nagyon megtekerem, akkor egy olyan 25-ös átlagot tudok hozni, és ugyanezzel az előbb befektetéssel, mondjuk a fixi hoztam egy 35-ös átlagot, tehát hogy ugyanazon a távolságon, tehát hogy más, teljesen más a mindene, viszont ezzel a ballonossággal is szétbassza mindenemet. Tehát, hogyha nem veszek fel... Gyorsan egyébként ezt nem értem, én annyira lassan megyek, mert hogy így nem kell, tehát a bicikli az a gyalogláshoz képest eleve egy olyan te benefit. Azért mész lassan, mert nincs féked. Ez így van. Azért is. Na várjál, ezt most gyorsan elmondom nektek, mert ezt már hetek óta el akarom mondani, csak mindig volt valami, hogy képzeljétek el, kedves hallgatók, senkinek nem ajánlom. Ugye, mármint, hogy én fixivel járok, azt már párszor elmondtunk, nem ez a lényeg, de eddig mindig volt előle egy fék. És mindenkinek azt hiszem, hogy legyen a fix ilyen egy fék legalább elől, mert ugye az van az autóban is, hogy annó, amikor tanultam a Crest, hogy ugye 2 különálló fékrendszer legyen benne, és tök jó, mert ez 2 különálló fékrendszer, az egyik fékrendszer a lábad, a másik fékrendszer meg az elől a karos meghúzó. Hát és hogyha az egyik elromlik, amit használok egyébként, ami a lábam, és az elromlás alatt most arra gondolok, hogy mondjuk elszakad a lánc, vagy mit tudom én, mert azért hallottunk már vagy ilyet, a lábad. Vagy a lábam, az mondjuk ne, de ja, de hallottunk már ilyet, hogy lánc elszakad, és akkor meg tudod nyomni elől a féket, és akkor így. És egyébként én így mentem, mert körülbelül a 99%-ban én a lábammal fékezek, amikor biciklizek, mert tényleg nem kell. Viszont antennától visszakaptam végre egy a régi kormányomat, ami az én dagadt kormányom, van egy sportkormányom, amit akkor használok, amikor le vagyok fogyva. Feltűnt, hogy más kormány van a igen, gépen. Igen, ez a régi kormány, ez a dagadt kormányom, ez nem annyira megy le. Ez úgy szoktam mondani, hogy a sportkormányt ki kell érdemelni, sokkal vagányabb, de odáig le kell fogyni. Na mindegy, szóval visszatettem a régi kormányomat, az Istennek hála, és a bandázsulás az rettenetes volt rajta, úgyhogy... leszettem róla a bandást, vettem hozzá új bandást, csak mondom, hogy kb. 6000 forint a cucc, és ez úgy kell csinálni, ugye bár a kormány cserét, hogy kinyitod a stucnél, kiveszed a régi kormányt, a régi kormányról leveszed a fékkart, az ott fityeg, az új kormányt beteszed, rányomod a stucnélnak a izéjét, a cuccát rácsavarozod, bebandázsolod, és utána észreveszed, hogy fityeg a fékkar. Akartam mondani, hogy a sorrendből kimaradt a fékkar, de ez történt, hogy gyönyörűen bebandázsoltam, és úgy voltam vele, hogy... Ezt már nem bontod meg. Megbonthatnám, de ne, érted, rá is nyomtam a szittyót a végére, igen. Tudod, így elizeltem. A kurva életben mondom, 6 éve használom, vagy 7 éve, most már nem tudom megmondani neked, mióta fixizek, és igazából nem használom tényleg az első féket, csak azért van, hogy backup legyen, oké? Okay? Tehát azért van rajta a fék, hogy jól érezzem magam, és soha ne, és hogyha elszakad a lánc, akkor meg tudjam húzni. Vagy hogyha mondjuk valami nem tud, annyival egyébként nem állsz meg gyorsabban, hogyha van elős egy féket, tehát hogyha be tudod, mindegy, lényegtelen. Mert ha rárántasz az első fékre, akkor fejre állsz. Tehát. Az meg a másik. Úgy voltam vele, hogy egy impulzkulcs. Bedugod, és már nem fityeg ott a fék. És nem kell kinyitnom a bandást, és nem kell baszakodnom, úgyhogy én levettem, megmondom őszintén, és nem azért, mert izé, hanem azért, mert lusta vagyok. Úgyhogy senkinek nem ajánlom, hogy így fixizzen, csak ha lusta.
De van olyan, aki a féket, mivel törvényi kötelezettség, ezért nem vette le, hanem a vázba tette, vagy a... Nyereg alá. Nyereg alá. Ezzel az erővel a zsebemben is hordhat. Hát nem, hogy az a szabály... Hátul a táskában rajta. Az a szabály, hogy rajta kell legyen a vázon. Azt nincs megír, hogy a kormányon kész közelben. Ezzel az erővel a bovdel elé rátekerhetném, ha ezért. Maga ezért a patkó sincs rajta, nem csak úgy rátekerem, vagy szikszallaggal, vagy nem tudom. Nem, mert tudod, be kell tudod húzni. Nehéz az a podcasterés, mi? Be kell tudni mutatni a rendőrnek, hogy tudod használni azt a féket, és ezért. Nyilván a menet közben, hogyha összefogod a két patkót, az is tud működni. Vagy úgy, végül is így, érted, így a talpaddal is tudod, tehát hogyha ez egy rálépsz hátul. Az nem fixi, az BMX. De ez egy valid technika. De az is egy valid technika. Fixin egy picit lehet, hogy nehezebb. BMX-en biztos egyszerűbb a kiskerekekkel, meg a nem tudom mivel. Szóval nekem én így lettem kurva vagány, hogy levettem az első fékemet, hogy így ottan igazából így bebandázsoltam, és úgy voltam vele, hogy az meg 6000 forint volt, most elbasszam. Neked meg lerohadt a biteg. Nekem meg lerohadt. Nekem annyi ideig nem használtam a féket, hogy már egyszer nem működött. Tehát egyszer meghúztam, és úgy maradt. És azt nem akart kiengedni, se le kellett szereljem. És akkor is azért húztam meg azt, mert elvesztettem. Tehát tekertem, mentem, és leesett a lámpám. És akkor mondom, basszus, ez a kedvenc lámpám, de nagyon gyorsan meg kell most tényleg állnom. Tehát nincs lehetőségem arra, hogy én most kimozogjam, én most most azonnal meg kell állni, és akkor lábbal is fékeztem, meg kézzel is fékeztem, és akkor gyorsan megálltam, visszamentem. Ilyen helyzetekben jó egyébként, igen. Ilyen helyzetben jó. Azt hiszed, hogy gyorsabban megállsz. Igen. És meg is állsz gyorsabban, tehát azért ez tény. Nem egy hidraulikus fék az, ne nézzél már ennyire. Tényleg például nincs értelme, hogy fönn legyen az első fék, mert csúszós talajon egyszerűen nem szabad használni az első féket. Ez minden kerékpáros tudja, aki legalább egyszer fejre állt vele már. Na mindegy, egy a lényeg, hogy leszereltem a féket, és eltettem a polcra, hogy majd ott el lesz, addig, amíg meg nem csinálom. 20 se eltelt, vagy 6 év, vagy még több. Hogy. És azóta is fék nélkül használom a biciklit, és akkor úgy gondoltam, azt hiszem, hogy most már így a 44. születésnapom magassága környékén tavaly, és úgy gondoltam, hogy most már elég sok szerencsét elhasználtam. Elég sok életemet elhasználtam már, tudod, mint a macska a 9-ből. Én elhasználtam rengeteget már ezáltal, hogy nem kell. Tehát megúsztam eddig, mindig mindent megúsztam fék nélkül. Uh-huh. Tegyük vissza. Úgyhogy szétszereltem a féket, betettem az ultrahangos mosóba minden egyes alkatrészét. Nem mondod. Gyönyörűen megtisztítottam, összeraktam, megkentem meg minden. És ahogy próbáltam felszerelni, szembesültem vele, hogy a drága pénzért vett sárvédő, amit vettem a biciklire, ez már csak fékes bringára való, nincs helye, nincs helye a féknek, nem tudom felszerelni. Úgyhogy tárcsa fékes. Tudod, mit mondtam erre? Ez élet. Ez az univerzum akarata. Ez az univerzum. Továbbra is fenntartsa bennem ezt az awareness-t. Egyébként sokkal odafigyelősebben. Tehát én eleve nem megyek gyorsan, mert nem sietek sehova. Tehát aki siet, az meghal én nekem. És most fixi vagy bármitől függetlenül, én rosszul vagyok, megmondom őszintén, amikor látom a rollerrel száguldozó embereket. Az veszélyes. Ez a kis lófasz kerékkel azon gurul, ez szerintem életveszélyes. Annyi ember, pont Antenna is a múltkor egy-két évvel ezelőtt küldte a képet, videót, amikor egy emberbe belement, mármint, hogy egy autót rolleros, nem tudom, nekem az rohadtul veszélyesnek érzem. Egy biciklit biztonságosabbnak érzek, aztán lehet, hogy van statisztika, nem tudom, de nem, tehát eleve nem, sietek sehova, és szerintem ez tök jó dolog, hogy így nézed, és automatikusan az agyad átkapcsol izébe, scanning üzemmódba, hogy oké, itt milyen autó van, keresed, milyen kereszteződés van, és egyébként igen. Közben gondolkodhatok máson is, tehát ez ilyen kétszálas, hogy az egyik szálon mérem föl a területet, és így szkennelem, hogy ezzel mik történhetnek, és ez nem egy félelem egyébként. Nem. Ez a tudatosság. Tehát igen. Gyakorlatilag egyé válsz a forgalommal, mindig keresed azt, hogy mindig legyen egy B-terved. Igen. Mindig. Ott van előtted a kocsi, amit éppen készülsz utolérni, és mindig úgy helyezkedsz, hogy vagy bal oldalt, vagy jobb oldalt, de el tudj mellette menni, hogyha netán nagyon-nagyon szükség lenne, hogy belállna hirtelen a fékbe, de olyan közelre nem is mész hozzá olyan közel. Nem. Pont ezért. Nem. Ez olyan esetekben nagyon jól tud működni, amik a standard esetek. Vagy mondjuk úgy, hogy az esetek 70-80%-át el lehet így fedni, a maradék 20 az, amikor kihongyol a bozótból egy kis kutya, vagy mondjuk eléd lépnek úgy, hogy nem látod, vagy kiszalad a hülye gyerek, mert nem figyel, és az ilyeneket nehéz. Fékkel is nehéz. Ezt akartam, hogy ezt meg tudod csinálni, akár egy tárcsafékkel is. Meg. Nagyon könnyedén meg tud csinálni. Tárcsával, meg teleszkóppal, meg rutinnal biztos, hogy meg lehet csinálni. Ha van elég awareness-ed, és tudod azt, hogy... Nem dob le a bicikli.
Hát ugyanolyan sebességgel mész, érted? Téged nem dob le, meg engem se dob le. Tehát, hogy annyi súlyunk van hátul, hogy... Egyébként én ezért nem tudok szkidelni. Hogy ez nem de, dob le. De hogyha belerakom a súlyomat a izébe, igazából a hátsó kerékbe, akkor azért meg tudom állítani. Ez meg is áll, igen. Igen, viszont egy-egy ilyen beleállás után lehet, hogy maradandóan sérülnek az izületeid. Nekem még mindig nem fel semmi, pedig dagadt vagyok és öreg. Tehát, hogyha úgy közlekedsz, hogy arra bízod magad, hogy az izületeiddel állítod meg, és nem tudod a technikát jól használni, akkor az tud okozni. Egyébként a másik ilyen, ami nekem nagy kedvencem, és szintén nincs rajta fék, az meg a gördeszka. Hát én most... Ez a másik, igen. Én most nagyon nagy hasznát vettem a fixis gondolkodásmódnak, ennek ugyanaz. A őrötekintésnek. Ugyanaz. Annyival súlyosbítva, hogy ott nem is tudom, tehát az olyan, hogy az a legkisebb dolog is megakasztja. Tehát azért annak, ott nincs az, hogy átgurulsz valami repedésre, és tehát ott nagyon észnél kell lenni. Minden, folyamatosan szkenneled, oké, itt milyen happy hupák vannak, mit tudom. Teljesen. És tehát azért nem olyan egyszerű le lehet róla pattani, de az így megy tovább. Volt most egy nagyvárosban voltam, vagy egy viszonylag nagyvárosban voltam külföldön, és ezért bicikli helyett deszkát vittem magammal, és azzal csavarogtam. Imádtam. Annyira jó volt. Amit említettél, hogy mennyire magyar dolog az, hogy a kerékpárút véget ér a semmiben, ott nincs ilyen. Igen. A kerékpárút van. A végtelenségig folytatódik, és utána visszatér önmagába, vagy nem tudom, de hogy így mindenhova vezetett kerékpárút. Volt olyan, hogy jött egy híd, vagy egy felüljáró, tök mindegy, uh-huh. És akkor csak az egyik oldalon volt kerékpáros infrastruktúra, de akkor ott volt egy lámpa, és ott át tudtál menni a túloldalra, de egyébként mind a két oldalon irányhelyes kerékpárút. Szinten elválasztva, gyönyörű volt, és senki nem foglalkozott azzal, hogy én ott a gördeszkával megyek, tehát nem volt csengetés, meg ilyesmi. Megvárták, hogy ki tudjanak kerülni. Olyan aranyosak voltak. Ja, nagyon-nagyon kedvesek egyébként. Most én nem tudom, voltatok-e már arra felé, de a Népligetnél voltam a múltkor. Próbáltam átmenni. Ott ugye, mert valahogy itt így, nem tudom, vannak bicikli utak, amiket így újonnan, vagy tudod, ott mindent felújítottak, vagy nem tudom mi a szar, ott van a van az új stadion is, az a kézilabda stadion, meg nem, az egyébként szép lett. Most láttam először. Mindegyis nagyon szép. Tehát, hogy szépek. Hát az MVM támogatja, hát hülye vagy, hát ne lenne szép. Na mindegy. Szóval, és ott így próbálsz ott valahogy, tudod, ott van az a nagy kereszteződés ott a Népligetnél, és így próbálod, oké, hogy jutok át a másik oldalra, és tök mindegy, hogy melyik a másik oldal, mert mindegyik, vannak egyszer csak felfestve dolgok, de akkor ez csak az egyik irányba, de most nem az autóknak, és most átmentem egy olyan úton, ahol nekem az én irányomban nem volt lámpa, de a másik irányban volt lámpa, de én nem láttam az ő lámpájukat, mert az nyilván nekem háttal van. Úgyhogy azt néztem, hogy a szemben lévő néger mikor indul el. És akkor, amikor ő elindult, akkor én is elindultam. Egyébként nem mentem volna átmenni, melyik ez a Hungária, azt hiszem. Azaz. Na, nagyon durva volt. És úgy egyszer el akartam indulni, egyszer csak jobbról megindultak az autó. Curük, mondom, vissza. Nincs, ez nagyon para a dolog. És ez is egy ilyen dolog, hogy van bicikliút, de nem érzed magad biztonságban, hogy ez most itt tényleg irányítva van, tehát hogy így nem fognak kinyírni, nem fognak rám jönni az autók, nem tudod a karnyarodó autókat, amiket rá engednek a zöld bicikliútra, kedvencem, ja, hát ahol igen. Nagyon tök jól meg lehet halni. Úgyhogy jó, nyilván ez nem egy sajátosság, szerintem ez azért mindenhol előfordul, hogy a kanyarodó autók pont rámennek arra az útra, amelyiken zöld van, de akár gyalogosoknak is előfordul, de para. Tehát ez nagyon-nagyon gáz szerintem. Ja. Úgyhogy nem baj, odafigyelek, nem megyek gyorsan, fék nélkül, eddig is jó, nem használtam, érted? Úgyhogy én nekem így. De szerintem, ami számomra még tiszteletre méltóbb és érthetetlenebb, az a görkorisok, akik a városban görkoriznak. Tehát így úgy közlekednek, tehát most nem a félcsőben gurulókra gondolok, hanem aki úgy van vele, hogy hát akkor most nekem be kell mennem a nem tudom a nyugatihoz, hát akkor fölcsapom a görkorit, és akkor azzal kimegyek. Tehát ez... Nem ezzel van baj, mert vannak ezek az arcok, látok én is ilyeneket, de van olyan, ami, hogyha biciklizéssel levetítjük, akkor az egykerekű bicikli zsonglőrködve tűz golyókat dobálva, tehát az a görkorin még trükközik, meg táncol, meg ez nem normális. Tehát olyan lendületen megy neki egy kanyar, annak, hogy úgy vagy vele, hogy ez fejre fog esni, vagy a következő pillanatban beveszi a kanyart, megy tovább, kikerül két embert, átugrik egy macskán, és ez a mi az Isten van veled ember? Tehát, hogy parkozik görkorival. Halál. Ezt az a durva egyébként, hogy ha egy valami skillt én az életemből kiemelhetnék, hogy amit én így relatíve jól tudok, az a görkorcsolyezés és a korcsolyezés lenne. És én nem merek kimenni. Pedig én meg tudok állni, én meg tudok fordulni, tehát nagyon stabilan állok, mert hogy mindegy, lényegtelen. Szóval ez nekem megy.
de én nem mernék kimenni a városba, hogy közlekedés szintjén, tehát érted, rekreációs dolog, mondjuk a nép, csak már az előbb a Népligetről beszéltem, ott van jó beton, ott kimész, szlalomozol, mit tudom én, ugrálsz, esetleg találsz egy padot, ott agresszív görkorival lehet csúszkálni, meg mit tudom én mi, vagy egy ilyen, tudod, egy ilyen vas csövet, ez tök jó, de az, hogy kimenjek így a városba, és A-ból B-be átmenjek, a gyalogosok, az útminőség, borzasztó. Tehát ez nagyon érdekes, mert egyébként én ezt próbáltam. Nekem van egy nagyon kedves barátom, aki görkorizik, és vele volt olyan, hogy úgy mentünk, hogy én deszkával, ő korival, aha, és az Andrássyn a emberek között. Az Andrássy az a kis körút? Nem, az Andrássy az a kis és a nagy körút között van. Ja, tudom, vágom. Tehát okay. A kis és a körút között. Igen. Na, és tök jó volt. Jó volt. Az embereket ki lehet kerülni. Ki, de jó betonott? Deszkával is. Jó. Amúgy az aszfaltok jók a belvárosban. A külvárosban már nem, ezt már nem mondhatom. Azért mondom, nálunk föl van fagyva a járda, úgyhogy... Nálunk is, tehát a fák azok így a gyökereikkel, azokat teljesen hazavágták, plusz a repedésekbe bement a fagy, és akkor lettek ezek a csíkjukak, tudod, egy ilyen nagy hosszú. Na most a görkori előnye az, hogy ezt át tudod könnyedén lépni. Átléped. A deszkával ezt nem tudod megcsinálni. A deszka előnye viszont az, hogyha jön egy olyan szakasz, amire látod, hogy szar, akkor csak lelépsz róla, fölpatintod, megfogod, átsétálsz, és utána mész tovább. Most görkorival ezt nem tudod megcsinálni, mert ki kell fűzni, meg minden le kell venni. Ez tehát, hogyha ott 100 métert kell menni egy gyalog, az szívás. Úgyhogy mind a kettőnek megvan a maga előnye. Visszatérve erre a városra, ahol voltam, képzeljétek el, hogy olyan az aszfalt, a járda, a bicikliút, mint a tükör. Tehát így egyet lendítek. Ott lehet görkorizni. Ott lehet görkorizni is, meg gördeszkázni is. Egyet lendítettem, és így 30 métert gurultam. Azt hittem, hogy lejtőn vagyok, de nem, síkon voltam, és csak így ment, és gurult. Jó, ott volt ilyen... Igen. Ilyen öreg város, tudod, ez az Altstadt, ahol vannak. Most elárultam egy kicsit azt, hogy ilyen német nyelvterületen voltam. De Germán, hát egy hanyatló nyugat, borzasztó. Igen, a hanyatló nyugaton, az Altstadton ott van. Csoda, hogy nem erőszakoltak meg. Hát nem, hát nagyon veszélyes. Azért jó volt a gördeszke, mert nem értek utóla meg erőszakoló emberek. Ráadásul véletlenül leültem ilyen szivárványos padokra is, tehát azóta is figyelem magamat, hogy nem kezdtem el a fiúkat nézegetni. Igen. Meg átmentem ilyen szivárványos zebrán is, tehát ez dupla hatás. És egyszer-kétszer láttam, hogy jönnek a mentők, reméltem, hogy nem átoperálni akarnak, tudod? Hogy látják, hogy ez egy gyanús, ezt át kell műteni. Te nem vagy eléggé, gay. Én nem vagyok eléggé, mert nem volt elég rózsaszín a pólón, vagy ilyesmi. Ja. De mindegy, tehát konkrétan olyan volt az út, hogy így lendítettem egyet, és így ment a deszka. És csak így ment, és akkor ami az volt, hogy így megnéztem, hogy a hotel és a cég között mennyi lenne az út biciklivel 15 perc. Aha. Mennyi lenne gyalog? 56 perc. Mi? Hát akkor próbáljuk meg deszkával. 25 perc alatt benn voltam. Igen. Aha. És jó, egyenes volt. És végig egyenes volt. Jó, egy hídon kellett átmenni, meg egy felüljáron. De ez sima ügy. Tudom, még én is felmegyek. És meg annyi, hogy egy lépcsőfokot kellett a buszra felszállni. Nem kellett semmit. Képzeld el, hogy szégyen szemre. Jaj, de rossz meg. Szégyen szemre a cég adott egy halompénzt taxizni. Egyetlen egy taxit sem vettem igénybe, mert végig csak deszkával közlekedtem. Egyszerűen nem kellett. Egyébként pont ezen gondolkodtam én is, hogy mondtam, hogy mi a bajom a görkorival, viszont a deszka az annyira jó, hogy ilyen szempontból bármikor lepattanhatsz róla. Uh-huh. Tehát, hogyha valahol az a gondolatod, hogy oké, most én felszállok a buszra mondjuk, akkor egyszerűen csak lekapod a izét, és a görkorisoknak egyébként próbáltak régen csinálni ilyen, mi volt a márka neve, nem tudom már, de ilyen fölcsatolható cuccot, tehát hogy így belelépsz, tehát olyan cipőd van, aha, belelépsz, és akkor rajtad van a görkori, és hogyha nem akarsz görkorizni, akkor kilépsz belőle, és gyakorlatilag olyan ilyen talpra felcsatolható görkori. Tehát az is nagy egyébként. Nagy. Tehát egy gördeszka még mindig sokkal... Aha, egy kilométer, az hány centiméter? Hát az egy millió. Nagyjából. Ugye már 1000 méter, 1000 méter. Most miért kell ilyen kellemetlen helyzetbe hozni? Tegyük fel 1000 méter, szerintem akkor lefelé kithetünk még annál a távolságnál. Tehát mondhatom, hogy van egy 0 kilométeres deszkám, hogyha gondolod. Gondolkodom rajta, de az biztos vagyok benne nagyon
Tehát nekem valami olyan vagány kéne, mint ami ninjának van. Tehát én nem fogok ilyen gay deszkára felállni. Hát ez nincs szét használva. Ez... Hát nem az, hogy széthasználva, de hogy ninjának egy elég masszív és jó kerekek, meg mit tudom én, mit. Tehát az egy izé. Tehát nekem ilyen teszkós kéne. De jó, küldj róla egy képet, megnézzük. Szerintem hogy ninjának izé... is dekatlonos jellegű is van. Nem, én ezt magamnak építettem. Bementem a helyzébe, a Criminal Skate-be, és akkor mondtam, hogy szeretnék függőket, szeretnék jó csapágyakat, szeretnék azaz. Jó kerekeket, risert, és aztán én hazamentem és összeraktam, és tehát a deck az adott volt. Tehát igazi deszkás magának csinálja. A lap az adott volt, az egy volt kollégámnak, volt egy leharcolt lapja, amit egy asztalos szépen felcsiszolt, és jó lett. Azt megkaptam, vettem rá griptépet, és csak a két függő, a riserek, a csapágyak és a kerekek voltak valami 35 ezer forint. Mm. Kicsit most úgy ülök itt, és ül velem szemben a két 40 éves kollégám. Két 40 éves volt. És látom az egyik kölyükön a baseball satyit hátrafele fordítva, és eszembe jut a How do you do, fellow kids? How do you do, fellow kids? Figyelj most, ez van meg. Nem, egyébként mindig vágyakozva nézek a deszkára, most már az ajtó közelében van. De mondom, meg tudlak tanítani deszkázni. Tudom, nem a deszkázásra van baj, az esése van baj. Amúgy, nem. Gurulni kell. És gurulni akkor... kell, nem keresni. Tehát ez a trükkje. Most elárultam neked a legnagyobb trükkét, hogy el kell kerülni az esést. Aha. Mint a fixinél, a fékezést. A fixinél meg a szinte a biciklinél is, ugye nem félünk attól, hogy elessünk, mert nem esünk el. Hát mikor estél a biciklivel utoljára? Hány éve? Amikor az első hónapban. Amikor esőben ráhajtottam a izére. Amikor az esőben ráhajtottam lukas kerékkel a vizes sínre. Jó, hát... Meg volt, hogy elgázoltak. Hát az nem az én hibám volt, belém jöttek. Hát az nem számít elesésnek, jó? Az nem számít annak. Tehát nem tettek róla, hogy belém jöttek. Meg egyébként meg mind a két vállad a földön volt. Az nem számít. Figyelj, fölfeküdtem a izére a motorház tetejére. Igazából az gyakorlatilag csak megpihentem ott. Ugye Törcsi volt a kedves ismerősünk, aki azt mondta, meg mindenféle szabályt hozott, hogy miért nem esett el. Igazából fenn volt az egyik lábam, és az egyik vállam nem ért le teljesen, úgyhogy ez nem elesés. Nem, tehát én értem ezt, hogy miért nem számít annak, meg hogy nem elesni kell, de így viszont akkor megoldottuk a világ nagy problémáit, hiszen nem kell rák ellenszerét keresni, hát ne legyetek rákos. Ne legyen allergiás, akkor nem fog bedugulni az orrod. Ezért ez nem ugyanaz. De egyébként, hát el kell kerülni, nyilván vagy ha nem akarsz folyamatosan postán női bugyikat kapni, akkor ne legyen podcaster. Mennyi időnk van? Még, figyelj, akkor ezt most gyorsan elmondom nektek. Én büdös vagyok. Megmondom, mi történt. Köszönjük, baszd! Megmondom, mi történt. Ülök otthon, háttérben megy a este, háttérben megy a Mozart, Vehezzel ülünk a kanapén, ő az egyik kezében... Miért Mozart? Már mondtam valami fellegzőset. Na, várjál, lényegtelen. Szóval az egyik kezében... De figyelj, állj. Tehát Haydn is. Mozart az a klasszikus zenének az a hiája, tehát az a legalja, a pop, legnépszerűbb, mit tudom én. Na várjál, mondom a többit. Az egyik kezében Vehez tartja a TikTokot, a másik kezében meg ott van egy doboz kőbányai. És én meg már... Ez annyira szoció. Én meg ülök mellett, te meg menedődtök közben. Nem, ülök és játszok az egyik Steam Deck-emen, és akkor egyszer csak így megszólal, hogy egyébként a stiftedben alumínium van. Tudod, a Deo stiftemben. Mm-hmm. És? Hát ez rákkeltő. Hát mondom, bazd meg, én nem szeretem a rákot. Én nem akarok rákot, úgyhogy mondta, hogy akkor mit lehet tenni? Hát olyat kell venni, amelyik nem tartalmaz alumíniumot. Aha. És akkor mondtam neki, hogy akkor dude, vegyél nekem olyat, amiben nincs alumínium. Nude. Igen. És akkor vett nekem egyet, és megmondom nektek, mi van. Tehát ettől nem leszek rákos. Viszont büdös. Viszont nem működik. De azért nem lesz rákos. Lehet a daganat is elkül olyan büdös vagy. Nem tudom, azok, de érted? Én ezt így nem tudtam. Tehát én nekem valamikor... Működik a nude. Tehát, hogy kell hagynod ki ízad magadból a sok évek alatt begyűlt szart. Igen? Igen. Igen. Ez egy türelmi időszak. Tehát nehéz átlépni, és az a nehéz utána, hogy ez nem úgy működik, hogy tehát a stifteknél az volt, hogy tudod, reggel felkened, ez egy standard, reggel felkened, el vagy vele. Mondom neked valahogy, fölkent, és egy hétig jól voltam.
Még a pólom se volt büdös, olyan volt, mintha ilyen merle, izé birkás pólom lett volna, mert ma ilyen öntisztító, nem voltam büdös. Az akkor, nem minden lényegtelen. De ez egyébként azért van, mert covidos voltál, és nem érte szagokat. Voltam covidos. Nem, érted, teljesen jó, tökéletesen jól működött a rákkeltő stift. Ez így van, mert eltűmíti a pózusait. Igen, tök jó, csodás volt, tényleg, nem volt. Ennél van még egy durvább, ami itt havonta egyszer. Én azt hittem, hogy nem izzadok egyébként. Havonta egyszer kell felkenni, az egy gyógyszertárba kapható baszomerős izé, az még inkább veszélyes, viszont akkor nem is izzadt. Nem jó, tehát nem javaslom, abszolút nem támogatott, de akkor joinoltál a Nude klubba, mert ugye... Azt vettetek? Azt vettél végül nudot? Nem tudom, hogy mit vettem. Ilyen kis rózsaszín tubus, nem? Nem, ilyen izé, ilyen golyós egyébként. Ja, az valami más. Akkor valami gagyit. Nem, azért nem működik, mert az gagyi. Az lehet. Figyelj, végig kell járnom az utat egyelőre. Én az útnak az elején vagyok, még csak egy pár hete van az, hogy büdös vagyok, rettenetet. Tehát tényleg az van, hogy valamikor 14 éves, nem tudom hány éves koromban, amikor az ember elkezd ugyebár mi az, serdülni, akkor ugye elkezdtek jönni, elkezdtem büdösödni, mint már melyik másik kamasz, és a anyám megvette az első deostiftemet, azzal megkentem, és azt használtam egészen 30x éves koromig, és nem voltam büdös, és nem volt probléma, legalábbis én úgy éreztem. Na, nyilván volt, hogy néha átütött, meg mit tudom én, tehát azért voltak extrém helyzetek az életemben, de ugye egyébként szerintem én úgy vettem észre, hogy a kollégák nem húzódtak el, tehát így nem volt az, hogy például büdös. Tehát tudod, a nútban az a jó, hogy tudsz spontán ilyen víztörést okozni. Tehát ülsz, és így nem történik semmi, és egyszerűen elkezd ömleni az izzadság a hónod alatt. Mert hogy ugye... Ez ilyen egészségesnek tűn? Ez nem tűnik. Attól függ, hogy van a testszerkezeted, ha elég vizet fogyasztasz, és elég jó az anyagcsövéd, akkor nem. Ha nem így van, akkor viszont tud ilyen lenni. Tehát ízadni izzadsz, tehát folyik a testnedved, tehát nem tömi be semmi a pulzusokat, viszont nem büdösödik annyira. Van egy másik megoldás, ez a wild és mindenféle egyéb alfaja, ami nem alumíniummal próbálja ezt elérni, hogy ne izzadj, hanem mindenféle ilyen kukorica, liszttel és egyebekkel összevegyített Black Magic-kel, és azzal, tehát az illata is van amúgy, tehát hogy az jó illatú. Aha. Én a kettőt vegyítem, tehát a nútban egyébként nekem az a bajom, vagy az volt a bajom, most már kezdek így hozzászokni, hogy nem tudod meghatározni, milyen időszakonként kent fel. Tehát eleinte működött, hogy egy hét megkented, és egy hétig megvoltál. Aztán ez amúgy nem mindig van. Tehát ez változik attól függ, hogy milyen a bioritmusod, milyen magas a stressz szinted. A tested változik, meg változik az életstílusod, ezáltal másképp kell felkenni. Tehát mondjuk, nem tudom, van, amikor 3 naponta van, amikor 2 hetente. Mit tudom én? Tehát ez tök változó. Tehát ez a nehéz, de egyébként, hát nem tudom, 3 éven meséltem nektek, amikor köbbe rögtetek, hogy büdös vagyok, és izé. Aztán jött így lassan nincs, hogy hát van ez a izé, és használom. Hát mondom, tök jó. Jó, és jössz ilyen hipster dolgokkal. Jó, megérik. A későn érkezők. Hamarosan ti is vesztek majd analog fényképezőgépet. Jó, de te Kickstarteren minden szarra előfizet. Ja, nem lehet tudni van. Abból, hogy a sok hülyeségből mi lesz az, ami jó lesz. Tehát ez, nem, de tényleg ez egy olyan dolog, hogy elsőnek megvette vehez a valami basic bitch DMS cuccot. Hát frankon mondom nektek, az büdösebb voltam, mint nem kentem volna be magam. Igen. Én mondtam neki, hogy frankon mondom, hogy szerintem nem, most holnap nem fogom bekenni magam, mert szerintem büdösebb vagyok vele. És akkor tényleg egyébként büdösebb voltam a DMS cuccal, nem tudom, valami, nem tudom mi volt lényeg, tehát nem semmi márka, tehát közön nincs. Aztán vette egy másikat, ez egy fokkal jobb, de ez is egy olyan dolog, hogy tehát én azért nem siettem most biciklibe, amikor jöttem, mert tudtam, hogy nem izzadhatok meg. Aha. Mondjuk ez így, a lelkem mélyen egyébként teljesen lényegtelen, mert otthon gyakorlatilag mozgás nélkül, tehát hogyha egy helyben ülnék egész nap, akkor is képes lennék ugyebár annyi izzadást termelni magamból, hogy ugyebár torzasztó, tehát nem tudsz más semmit, hogy megfürdesz. Az meg tiszta vízpazarláshoz. Nem, hát tudományozni kell. Na, de figyelj, elmondom, hogy mi van. Én, tehát naponta? Én egy éve használom a Nude-ot. Egész évben. Nude, mint a mesztelen? N-U-U-D. Nem. Nude. Nem. Nincs E. Lehet, hogy valami mást használt. N-U-U-D. Nude. Simen Nude. Nude. Nem tudom, egyszerűen lehetem egy nagy adagot, és az ott szerint tartsz. Egy ilyen 6-os csomagot, vagy nem tudom. Én nekem ez annyira bevált egyébként, hogy beküldtem a közösségi hálózatra, ahol néha megszólalok, hogy send Nude. Sendnúd, és kaptam ilyet. Tehát volt, aki vett, nem vált be neki, és azt mondta, hogy nekem adja. Úgyhogy nekem hozzám került így pluszban nud. Van fekete nud is, meg van szivárványszínű nud is. Én nekem a rózsaszín van csak, még nem találtam a színeseket, viszont a háttere ennek, csak hogy meglegyen a tudományos része. Ugye az van, hogy amit izzadsz, az semleges illatú. Abban a pillanatban, ja, igen. hogy igen, igen. találkozik
a szőröddel, meg találkozik a bőrödről lehullott kis izékkel táplálkozó a baktériumokkal. Igen, ott. Ott az elkezd eljedni, és akkor lesz neki egy szaga. Aha. Na most a nód úgy működik, hogy ahogy mondtam, is nem tömíti el a pólusokat, hagyja, hogy izzadjál, viszont ezüst van benne, és az ezüst az nem engedi a baktériumoknak, hogy életben maradjanak. Tehát nem kezd el eljedni az a cucc, hanem ott csak víz lesz. Mivel ezüst, ezért még a szappan se hozza le rögtön, vagyis egy-két napot lehet nyugodtan lenni nélküle. Tehát én két-három naponta kennem magam. Tök jó. Két-három naponta kennem be a hónom alatt, és fontos további segítség, hogy ne büdösödje meg az ember, hogy le kell borotválni a hónai kutyát, tehát. Nem probléma, évek óta, tehát. Na, igen. Na, ez is van egy tippem. nem, ez működik, ez a kérdés. Ne, ennél van jobb megoldás, és azóta nekem... a borotválás az honcsolhatja bőrt, és fertőzheti, és ez, ettől is lehetsz büdös. Úgyhogy javaslom a lézeres szőrtelenítést. Lézeres szőrtelenítés? Ah, igen, na ez a másik, hogy a lézeres szőrtelenítés az egy nagyon jó dolog. Ezt majd egy külön topikba beszéljük meg szerintem. Én nem szántam rá magam, mert lassan elkezdtem egyébként őszülni, úgyhogy már nem biztos, hogy tök jól működne. Hát igen. De ismerek olyan embereket, leginkább nőket, akik alávetették magukat ennek az eljárásnak, és működik. Tehát nagyon erős villanó fényjel, lézerfényjel, ugye kinyírják a szőrhagymákat. Hát az a lényeg, igen, hogy olyan impulzust adsz neki, hogy a szőrhagymáknak a növekedését megszünteted. Aha. Ez azt jelenti, hogy vissza tud jönni, tehát ez át kell esni ezen a kezelésen gyakrabban, hogyha hallgatsz a marketingre, akkor van olyan készülék, ami csak 200 ezer forint és működik, ez a Philipsnek a valamije. Ha teszteket nézel, akkor van ugyanez mondjuk 50 ezer forintért, ami sokkal tovább bírja, sokkal olcsóbb, mert 50 ezer forint, és amúgy meg jobban működik. Lehet, hogy használom ezt az alumíniós szart tovább. Ez nekem túl bonyolult kezd le. Jó lesz nekem a rák. Béla fejében ez a micsoda szőrtelenítés, nude. Hagyjatok ezzel a brüsszeli meleg propagandával, megyek vissza az alumíniumhoz. Ez működött, érted? 30 évig, és még mindig semmi bajom nincsen, érted? Nekem nem fáj a hátam, nem fáj semmi baj. Nekem egyébként tudod, mi volt a trigger, ami miatt elkezdtem elállni a izétől? Mert ugye én a izét használtam. Azt a terméket használtam, amelyik ilyen piros, és azt úgy reklámozzák, hogy ettől aztán igazán férfias vagy, és a lovon izé, mm-hmm. tudod, meg minden, két kézzel felemeled az autót, meg ilyenek. Van ez a hülye reklám, tudod? Hogyan tudnám, persze. Fickóval. Na, afro-amerikai. Igen, afro-amerikai, pardon. És az volt a bajom vele, hogy állandóan dobáltam ki a műanyagot. Ez mondjuk igen. Megvettem, fölkentem, elhasználtam, kuka, és nem akarok több műanyagot. Na. Csak befejezzük a témát. Na és az lett a vége, hogy elkezdtem érdeklődni, és kiderült, hogy a nudot olyan tubusba teszik, ami ilyen kukoricaizéből van csinálva. A tubusa is király. Tubusa is lebomlik, tehát. És sokkal kisebb adag. Oké, 5000 forint, tehát most tényleg nem jó, olcsó, de elég 2-3 hónapig. Aha. Úgyhogy én nekem annyira bevált, annyira imádom, és pici, hogy tudom vinni magammal, és lehet olyat csinálni, hogy ha tudom, hogy egy necces napom lesz, most elmentem oda abba a városba, ahol egy csomó ember előtt kellett beszélnem, mindenféle idegen nyelveken, meg odafélek, ez rettentő stresszes volt, meg sokat mozogtam, és deszkáztam, és akkor már előtte reggel a hotelben ott toltam egy plusz szkenést vele, semmi gondom nem volt. Régebben azért megéreztem a stresszes napokon azt, hogy hűha, most egy kicsit úgy jobban megizzadtam. Elgyengült a deót. Ja. Meséltek még, hagyjam tovább, hogy állítsam le, és hozzad fel Attilát. Hozzad fel Attilát.